most folytatódik a Sláger reggel. 8 óra 6 perc, jó reggelt kíván, Pordán Petra és Somogyi Zoltán. Hamarosan egy igazi szellemíróval beszélgetünk, aki nem egy szellem, hanem egy létező húsvérember, ugye egészen más jelent ez a kifejezés, de tel is tele van meglepetéssel szerintem azok számára is, a következő óra, akik tudják, hogy mi fán teremt. Ez a Sláger reggel. Jó reggelt kívánunk, 4:09 lesz 1 percen belül. Nagyon meglepődtem, de nagyon. Én azt hiszem, de szerintem meglepő fordulat ez sokak számára. Esmiller András kollégánk ugyanis arról írt könyvet, amiről én azt hittem volna, hogy soha nem beszélünk. Tehát, hogy ez így nincs, úgy csinálunk, homokba dugjuk a fejüket, és így tovább. Mert hogy mi itt a háttérben azért azt mindig is tudtuk, hogy Andris nem csak kiváló riporter, ugye az esténként, illetve hajnalban hallható slágerkult házigazdája, hanem könyveket is ír, méghozzá úgynevezett szellemíróként. Jó reggelt kívánok! No, hát jó reggelt. Ez nem azt jelenti, hogy szellem is, Nem, itt van itt testben van, is. nem csörget láncot se, és nincs rajta fehér De lepedő. szívesen. Akasztják a Akasztják, így van. Akasztják a Na, szellemírót. akkor először is tegyük rendbe, hogy mi ez a szellemírás. Ugye volt pont egy ilyen film, ezt fölemlegettem már reggel, Igen, ahol Ewan McGregor egy szellemíró, akinek az a dolga, hogy a volt brit miniszterelnöknek az életrajzi vagy önéletrajzi könyvét ugye megírja. Pierce Brosnan is fantasztikusan játszik a filmben, egy végig feszültségekkel teli filmről van szó. És nagyjából szerintem sokak fejben ott állt a helyre, hogy van ilyen, hogy hát valaki más írja meg, és úgy teszünk, mintha. Erről szól? Tehát ez egy totális átverés valójában a szellemírás? Nem, dehogy is. Sokan azt hiszik egyébként, hogy valami miatt Magyarországon ezt irodalmi összeesküvésnek tartják. Nem az. Slágerrádió, slágerek. Egy sláger mögött nem a szerző van, hanem 25 másik ember, a hangszerelők, akik azt a slágert olyanná teszik, hogy mi azt hallgatni tudjuk. Mert milliószor tapasztaltam. A könyv is ilyen. Egy szerkesztőnek azt eladhatóvá kell tenni. Olvasmányossá, hogy lenyűgözően, letehetetlen legyen. Ez a lényege. Nem kell mindenkinek tudnia írni. Miért várnánk el egy tévériportertől, egy showmantől, egy zenésztől, egy színésztől, egy sportolótól, vagy egy politikustól, hogy írni tudjon? Miért? Erre kell ez te. Vagy olyan emberek, akik tudnak írni. Akik Jó, ezt amikor ezt elkezdted 20 évvel ezelőtt, ugye Igen. most ennek a jubileumnak Így van. az ünneplésére készült a könyv, szóval amikor ezt te elkezdted, akkor itthon ez még nem volt annyira elfogadott dolog, vagy nem is létezett, nem? Ez most sem az. De már szerintem ez most az. sem. Pont, amit az Zoli Dehogy mondott a az. film kapcsán. De várjatok, mondjatok egy példát arra, hogy bárki Magyarországon közéleti ember kiállt volna, és azt mondja, hogy igen, én szellemíróval dolgoztattam. Én nem nagyon tudok. Hát mert Most eszébe tényleg sem nem jutott senkinek. állnak ki. Hát persze, hogy nem állnak ki. De akkor ilyes formán ez a könyv, amit te most összehoztál, ez tulajdonképpen egy kicsit ilyen most bulváros értelemben egy leleplező könyv, amiben jó kis sztorikat kínálsz, tehát Persze, kiadod, most azt kellene mondanom, kiadod az igen. alanyaidat, vagy ez a könyv, ez magáról a szellemírásról, mint tevékenységről szól, és ezt mutatja be, hogy mi is ez a Na, szellemírás. az, hogy kiadom az alanyaimat, hát egyrészt olvassák el, mert elérhető. Tehát Jó, ez jó duma, de ennyivel nem tudsz Nem, el is mondom, nagyon szívesen. 3 éve dolgozunk mi együtt. Valaha tőlem hallottatok arról, hogy én kinek dolgozom? Beszéltem én erről itt? Nem. Nem jellemző, elég korrekt. Igen, abszolút, A igen. bizalomból élek, ez az alapja. Akik ebben a könyvben említve vannak történet szinten, mindenkit megkérdeztem. Hogy ezeket hogy ezeket a elmondhatod-e? sztorikat leírhatom-e. Az én szellemírói pályafutásom 20 évvel ezelőtt egy kórházban kezdődött. Egy intenzív osztály utáni állapotban volt egy tényleg az ország egyik legismertebb művésze, akinek a felesége hívott fel, hogy akkor enyém az utolsó tangója, menjek, mert nagyon rossz állapotban van, és szeretne gyónni. Bementem akkor még újságíróként, leültem az ágya mellé, és azt mondta, hogy jó, kifizetlek téged egyben. Én most el fogom mondani az egész életemet, olyan sztorikat is, amiket még soha életemben nem mondtam el senkinek, Igen. de a neved nem lesz odaírva a könyvre. És ezen most gondolkodj el. Mondta ezt nekem a sztár félholt állapotban. Tehát, hogy a könyv az majd úgy jelenik meg, mint hogy ha azt ő írta volna. a kórházi ágyán. Egyébként Okay. ennek a fejezetnek az lett a cím, hogy halálom után felbontandó. A könyvnek is ez lett De így a most címe. akkor vissza lehet keresni, miről van szó. Nem lehet Nem. visszakeresni, mert nem jelent meg, ugyanis hál' Istennek felgyógyul. Tehát ő él a mai napig, és ilyen is soká, innen csókoltatom, ha magára ismer az éterből, de van a fiókban szerintem életem egyik legjobb könyve, halálom után felbontandó címben még nem jelent meg. De majd megfog? Hát mit tudom én, hogy mit Ja, szeretne jó, vele, jó. hát. Andris, mi kell ahhoz, hogy valaki jó szellemíró legyen? Jól tudjon hallgatni, jól tudjon azonosulni azzal az emberrel, tudj abszolút ráhangolódni. Igen, kimondtad a lényeget. Nem is az, hogy írja valaki. Persze legyen jó, meg írjon olvasmányosan, de nem ez a legfontosabb. Az, hogy az őrületeket elviselje.
azért ti is tudjátok, hogy ugye nekem ugye 20 év, 10 év abszolút a szórakoztatóipar, nem volt 10 évig szerintem olyan életrajz Magyarországon, amiben valamilyen szinten ne lettem volna benne. Ha más nem, csak egy ilyen végső lektorként. De benne voltam, tehát szinte a legtöbb. Hány ilyen könyvről beszélünk? Hát több mint 100, tehát 20 év, több mint 100, csak más név, és abban még nincs benne a saját néven kijött ilyen-olyan. És akkor az azt is jelenti, hogy annál a 100 könyvnél neked mindig egy kicsit át kellett venni annak az adott személynek a stílusát, hiszen te nem Esmiller Andrásként írtad, és a saját szófordulataidat írtad bele a könyvbe, hanem az adott sportoló habitusának stílusában kell... De ez nem egy skizofrén állapot? De az. Mert hogy neked akkor kell lenned mondjuk, mit tudom én, egy jó labdarúgónak, most mondtam valamit, egy jó politikus nőnek, férfinek. Hogyne, de hallgatalak reggel benneteket, mit mondtál, Zoli? Az edzésről meg lehet szokni. Az ember megszokja. Megszoktam én is. Megszoktam az őrületeket, megszoktam a szokatlan megrendelői kéréseket, mindent. Na, hogy ezek közül mondjuk melyik volt a legextrémebb? Persze csak név nélkül, de azért majd Petra, majd próbáljuk már kiszedni belőle. Nem fogja elmondani. De úgyhogy ne vegye észre, hogy ki akarjuk szedni belőle, tudod? Mert azért mi sem most kezdtük ezt a pályát. Esmiller András szerepíró a vendégünk itt a Sláger reggelben. Ha esetleg kérdésük van az elhangzottak kapcsán, azt is bátran tegyék fel. SMS számunk, mondtam, 0630 30 30 95 8. Közben pedig Take On Me 8:20-kor. Take On Me az Ahától itt a Sláger reggelben, ahol továbbra is Esmiller András kollégánk, ugyanakkor szellemíró a vendégünk, és hát figyelj, azért ismersz, én is egy korrekt csávónak gondolom magam. Most majdnem kihúztál belőle. Próbálok, de várjál, pont ezért, hát várjál, az előbb ugye, és nem akartalak kellemetlen helyzetbe hozni, de azért most őszintén, amikor azt mondtad, csak mert dolgozik bennem a lelkiismeret, amikor az előbb azt mondtad, hogy te soha nem mondtál nekünk neveket, azért ez így ebben a formában nem feltétlenül igaz. Mondtam, nem adták ki sztorikat, ezt vállalom. Mondtam, ezt értsék a hallgatók. Néha piciben szerkesztőként ott van a neve a szellemírónak. És akiknél ott van a nevem, persze, hogy mondom a neveket. Hát azért van ott a nevem, hogy azt lehet mondani. De akinél nincs ott, azt nem lehet de hát mondani. Az a lényeg, akinél nincs, hát azt a fogalmatok. És ez neked nem fáj, hogy nincs ott a neved, hogy nem lehetsz büszke arra az adott könyvre, de hiszen ez a te produktumod? Akkor megint visszatérek arra, hogy mindenhez hozzá kell szokni. Hozzászoktattam magam ehhez. Azt pontosan tudom, ha Esmiller vagy a régi nevem a Sándor András lenne odaírva, azt a kutya nem venné meg. Így meg belefutottunk 30-40 ezres eladásokba, sőt én akkor kezdtem el ezt az egészet, amikor még volt könyveladás, akkor 80-100 ezer példányban elmentek könyvek. Kinyújtottam a kezem, és már jött egy bestseller. Kb. Ezt az időszakot éltük. Volt olyan furcsa alanyod, akinél már egy kicsit elpattant a cérna, és azt mondod, hogy jó, ezt tovább folytatja, akkor én ezt nem tudom csinálni nem, vele. Mert előre elkérem a pénzt, és utána... Az jó motiváló erő. Most én nem akarok tényleg álszent lenni, én beszélek erről nyílt. Tehát ez a könyv azért egy formabontó dolog, én szerettem volna egy ilyen történelmi hőst, tehát hogy valaki ezt elindítja, aztán álljanak be. Egyrészt szeretnék kiállni az író emberekért is ezzel, hogy ezt szabad, miért ne lehetne vállalni. Úgyhogy igen, hát a legfontosabb az, hogy én ezzel megalapoztam az elmúlt években az önállóságomat, meg az egzisztenciámat. Jól fizet? Nagyon jól fizet. Mondod, hogy előre elkérted. Vagy akkor jól fizet. Mondod, mindig elkérted előre a pénzt. Nagyon kemény szerződéseket kötöttetek ilyen titoktartással? Benne volt, de nincs akkora kitétel. Mindenki azt hiszi, hogy itt nagyon komoly. Hát igen, hogyha mit elmondod, akkor felnégyelnek, vagy mit tudom én. De hát ez senkinek nem érdeke. Hát persze. Neki nem érdeke, hogy ne fizessen ki, mert akkor tudja, hogy elárulom. Nekem meg nem érdekem az, hogy beszéljek erről, mert egyébként akkor csak nem kapsz megbízást. Tehát itt azért, mit tudom én, egy megrendelő, van, hogy már a 3. könyvet írtam. Tehát, hogy ez azért ilyen nagy a szám, az, hogy 20 év, 100 könyv, mert ebben rengeteg sorozat is volt. Van olyan, aki nem sztár, és mégis szeretné, hogy könyvet rengeteg. róla? Az első 10 évem az a showbizben telt, és a második 10 év egyrészt az üzleti életben, másrészt meg a civil szférában. Civilek is? Hát gondoljátok el, hogy van egy sztori, ezzel indul a könyv, hogy az orvos professzor, aki kizárólag úgy tudott nyilatkozni, hogy Budapest-Bécs között kellett vele ingáznom, hogy nem tudom megszámolni hányszor. Mármint beültél az autóba? Hát megmondta, hogy ő csak akkor tud megnyílni, ha vezet. Aha. Nekem meg hallgatnom kellett a sztorikat. Ez milyen és ő egy orvos professzor volt, szintén hozzájárult ahhoz, hogy elmondjam a sztorit, és hát nevezzük így, a máshol született gyermekének szeretett volna egy könyvet a 18. születésnapjára. Jaj, ez nagyon szép. Egyetlen példány van, amit egy széfben tárol, még nincs 18 éves a gyermek, de amint az lesz, megkapja és megismeri aput belőle. Ja, mert a gyerek nem tudja, hogy ki az édesapja. Hát nem engedik hozzá. Jézusom, kirázott a hideg. Na de igen, és ezek ilyen szokatlan szituk, ha néha erről beszélek. Csak hogy képzeljétek el, hogy nekem ebből az elmúlt 20 évben volt még másik 6. Aha. Tehát ez nem telítődtél még?
Én minden évben ki akarok szállni. De jól fizet, mint meg. De minden évben egy picit emelek a gázsin, és akkor rájössz, hogy nem kell kiszállni. Egyébként igazad van. De figyeljetek, a másik meg, hogy azért nekem így ki van egyenlítve az életem. Én imádom ezt a rádiót, imádok itt beszélni. Én mindig azt mondom, hogy itt töltődöm fel. Tehát az őrületből jövök ide. Hát akkor kérnék szépen részesedést, jó? A bevételekből, hogy segítünk neked. Jó, maradj még egy kicsit. Hát most reklámozzuk, ugye? Tehát, hogy Esmiller Andi és a szellemíró. Nem kell neki reklám. A vendégünk. Szóval maradj még egy picit, és akkor tényleg azért konkrét sztorikból, amit lehet egy kicsit, vagy legalább fejtörő formájában, hát ha rájövünk, hogy kiről van szó. Vagy nem tudom. Próbáljuk meg. Jó, nem fogunk. 8:30 lesz 3 perc múlva. Ez a Sláger reggel. Ez a Sláger reggel. Jó reggelt kívánunk, 3:49 után járunk 1 perccel, amikor is vendégünk továbbra is a szellemíróként is dolgozó Esmiller András, ugye a slágerkult riportere, házigazdája. És milyen jól érzem magam itt reggel. Ennek igazán örülünk. Egyébként néha jöhetsz, várjál, bocsánat, még a slágerkultos munkát hoz, Marcsink azt írja, hogy sziasztok, fantasztikus ember az Esmiller András. Nagyon élvezem a beszélgetéseket a slágeren is, köszönöm szépen, sokszor éjszaka is hallgatom. Én meg az értő figyelmet köszönöm. Szóval Andris a vendégünk, aki sportolók, színészek, showmenek, politikusok helyett, vagyis olyan emberek helyett, akiknek az írás nem feltétlenül erőssége, miért is kellene, javarészt titokban megírja az életrajzi könyvüket. És akkor sokszor, hogy ezt megbeszéltük, nem derül ki, hogy egyébként te vagy ott mögött. Mert nem szabad kiderülni. Nem szabad. Van, amikor ott vagy társszerzőként, vagy szerkesztőként, de van, hogy egyáltalán nem vetődik fel a neved. Volt már olyan sztori, amiről lebeszélted a könyv hivatalos szerzőit, hogy ezt megjelentesse. Hát akkor a botrányok lettek volna Magyarországon, hogyha ezt én nem teszem meg. De akkor te tudsz ilyen titkokat, hát neked elmond. Csak titkokat. És ők miért akarták megosztani? Tehát nem érezték, hogy az gáz, azért, amit elmeséltek mert neked? nagyon sokan hisznek a nyilvánosság védelmében. Hogy le kell írni, el kell mondani őszintén. De hát az csak az egyik része. Ha te mondod, akkor mi van a másikkal? Őt ki fogja meghallgatni. Hát de hogy ez jellemzően valaki másra lett volna terhelő? Ja, persze. Tehát, hogy nem nekik, de és olyan, ami mondjuk számukra lett volna ciki, tehát valami hülyeséget csináltak, azt sose vallják be? De. Hát az rajtam múlik, az én felelősségem, hogy hogyan csomagolom. Itt minden csak csomagolás kérdése. Andris, neked van olyan jogi felelősséged egy szellemírónak, meg gondolom igen, hogyha mondjuk olyan dolgot vallanának be neked, ami mondjuk egy büntet, hogy akkor azzal a rendőrségre kéne battyognod? Hiszen te nem vagy pap, vagy ügyvéd. Nem is akarok az lenni. Na, az a durva, hogy a 20 év alatt hála a jó Istennek engem ez elkerült. Tehát mondjuk egy maffia vezér nem keresett meg, hogy ő gyóni szeretne senki neked. Nem vallotta be azt, hogy embertől, senki nem vallotta be azt, mert azért hogy az egy érdekes kérdés lenne, hogyha mondjuk tényleg egy ilyen maffia főnök keresné meg az Andris, hogy akkor ő... Voltak, tehát, hogy most annyit elmondhatok név nélkül. Van olyan leendő ügyfél, aki éppen bőriben ül, és várjuk, hogy kijöjjön, mert megírjuk a történetét. És akkor ebből csinál pénzt, hogy a bőriben ül. Nem, azt mondta, hogy ő neki ez egy epizód az életében, ő nem akar például a könyvében beszélni, csak egy apró fejezetig. Erejéig. Nekem erről, hogy neked komoly felelősséged van, az is eszembe jut, hogy mennyire jellemző, hogy mondjuk kiszíneztek sztorikat, hogy ez kicsit olvasmányosabbá, érdekesebbé váljon, de nem is úgy történt, de kicsit adunk hozzá. Innen, onnan is rögtön hőssé válik a De szereplő. hát ez a lényege a munkámnak. Nem hazudunk, mert mindennek van alapja, de mindent lehet másképp színezni és látni. Itt a lényeg. De hozzáadni is lehet, vagy csak színezni és más stílusban elmesélni. Az nem ugyanaz. Most egy magányosan eltöltött éveket is lehet más szempontból. Ez így van. Nézni. Tehát az én felelősségem az, hogy ezt az egészet olvasmányossá érdekesítem, hogy azzal tudjatok azonosulni. Azonos pillanatokból épül fel az élet mindenkinél. Jó, de nem mondjátok a magányos éveknél, hogy azért, mert elment, nem tudom, kengurukkal lovagolni Ausztráliába. Olyat sem szoktam, hogy vállófélben lévő pároknak, mert úgy sok ilyen megkeresés volt, hogy akkor én most elmondom az igazat, miért nem engedik hozzába a gyereket, stb. Abba sem mentem bele. Azt mondod, hogy ugye mostanában civilekkel sokkal inkább szeretsz dolgozni, viszont van olyan ember, akire nagyon kíváncsi lennél, és örülnél, hogyha felkérne arra, hogy mondjuk te írj nagyon róla. Őszintén? 20 év után? Nem kell Magyarországon maradnunk. Miért nem mehetnék? Jó, akkor nem téged foglak megbízni az önéletrajzom elkészítésről. Én már körbejártam a világot egyébként, pont ezzel, hogy külföldre szakant hazánk fiai, akik kifejezetten magyar ajkú írókat keresnek. És ez egy nagyon jó meló ilyen szempontból. De én azért is akartam ezt a könyvet, mert külföldön a Harry Hercegtől kezdve, ugye az André Agasszéig mindenki
tök büszkén vállalja, hogy ő szellemíróval dolgoztatott. Itt Magyarországon még soha az életben ilyet nem tapasztaltam. Miért nem? Jó, de itt Magyarországon én eleve azt látom nagyon sok ismert ember esetében, hogy olyan szerepben tetszeleg, amilyen ő valójában nem. Tehát, hogy mindenki, aki cukimukinak tűnik a képernyőn, az valójában egy felvett. Nagyon sokat tisztelet a kivételnek, de hogy vannak azért. Tehát, hogy mi is ismerünk, akit annyira nem is ismerek, melyen csak így már volt szerencsém találkozni vele, én sem mondok nyilván nevet, és hogy imádják a nézők, mert hogy olyan tüneményes és cuki, és közben közben azt mondanám, hogy egy rossz ember. Nem, ilyet nem tapasztaltam, hogy rossz ember, de az ország egyik legismertebb dívája azt mondta, hogy akkor most ide fogsz költözni, ahhoz, hogy megismerj, és éjszaka gyorsulni kellett vele. Nem értettem, hogy miért. De a városba, tehát amire alapvetően már büntettek volna szerintem. És mire már elévült ilyeneket csináltunk. Gyakran, hát kellett vele mennem. Én meg ott féltem, meg ilyenek vannak. Hát millió ilyen sztori van, ezeket leírtam. Tök jó. Egy utolsó kérdés még. Ezt a könyvet te írtad, vagy egy szellemíró? Igyekeztem én. Mert ez most rólad szól. Rólam szól, és benne vagyok én is egyébként. Mesélek sok mindenről. Aha. Na jó. A szellemíró. Esmiller Andris volt a vendégünk. Köszönjük szépen. Este jövök. Ne fenyeges. De mi nem. Ez a Sláger reggel. Lehet, hogy benézzünk váratlanul. Benézzünk a kultba. Megbízunk Petra illetve elkészítésével. Szóval jobban meg kell ismerned. 9 óra lesz, 9 perc múlva. Én mennék vele, de nem akarod, csak nézek utána az ablakon.